Bundi bácsi, mesélj milyen oda lenn? Nagyon jó. Ennyire? Sose volt még ilyen jó. Sose. Jaj. Itten a kulisszatitok. Videózol is? Igen. De az után gyártott kipufogó nem bírta annyi ideig, mint a gyári katalizátornak az izéje. Ez azért szerinted az baj? Hát eléggé. Na, hát itt szombat délelőtt akaratja környékén. Kissé megfáradtunk, de azért De törre nem? jó ugye vagy. Mindegy, lelkesedésünk az töretlen. Tartunk Budapest út irányára. Csécsénybe. Hát szerintem lehet, hogy kellett volna hozni a cégtől valami ipari füldugót, mert ennek az utazásnak a komfortja az... Hát egy hangyányit le fog csökkenni. Hát az nem lesz az igazi. Azon gondolkodom egyébként, hogy biztosan nekünk az M7-esen lesz a jó menni. Amennyiben, mert... Hát igazából tök mindegy. Hát nagyjából. Hát ez szép. Hát ennyi volt helyszíni bejelentkezésünk Balaton akaratjáról. Szurkoljatok! Vagy nem tudom. Szeretettel köszöntjük a rádió hallgatókat és a rádió nézőket.